dead of night. Take his sunken eyes and learn to see all your life. You're only waiting for this moment to be free. And I said, you're only waiting for this moment to be free. And I said, you're only waiting for this moment to be free. Jön a halszag. Jó napot, szól némán, orromba, tüdőmbe, egyenes szívembe köszöntve. A tó küld, hogy vagy? Meg vagyok. Sürgeteg az asztalon a munka, de nem dolgozhatom. Új vendég. Gombaszag. A hegy mögötti erdő lép be az ablakon. Aztán fülig szerelmi lázban egy jegenye szinte dadog, egy szántóföld harsány vidáman tavaszra friss trágyát kapott. Venyige füstjével egy kémény, bőgbe a szomszéd tehene, a rét minden fűszála, az ég minden fellege, s oly testvérien magyarázzák, hogy élni jó, és kell, s lehet, hogy szemem alig tartja vissza válaszomat, a könnyeket. Asszonynak nagyon szépen köszönjük, hogy megtisztelt bennünk. Évának is nagyon szépen köszönjük a szép műsorát, még mindig. És hát nem tudom, szerintem mindenki ismerte, de azért hadd mondjam el, hogy Veszeli Lajos leánya, Anna Mária, aki az egész mai estének a háziasszonya, őnek is egy szép csokorral szeretném megköszönni a szolgálatát. Jönnek az urak. Főorvos urat szeretném ide kérni, és nagyon szépen köszönjük a megnyitó gondolatokat. Művészeinket is szeretném ide kérni, és köszönjük szépen ezt a csodálatos esti műsort. És hát nem utolsó sorban Veszeli Lajos szeretném ide kérni, mert ahogy hallottuk, nagyon szerény, de azért hadd jöjjön ő is ide a fénybe. Nagyon a fénybe vagyunk, hát ugye a kiállításnak is engedjék meg, hogy az önkormányzat nevében egy viszóklevelet nyújtsak át Veszeli Lajos művész úrnak a Törökházban a mai nap megrendezett kiállításának tiszteletbe. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük, Lajos, és további jó munkát, sok sikert és nagyon jó egészséget kívánunk. Isten éltessen sokáig. Elnézést, csak én nem tudom, mit mondjak, hanem köszönök mindenkinek mindent, hanem szóval Jóisten úgy adta meg, hogy én itt lehetek ebben a csodálatos millióben, ami a hátam mögött van. Ez már olyan, mint hogy így születtem volna, holott azért Szombathely mindig a szívemben van, és meg nem is tudom most mit mondjak, mert ez a Törökház, ez olyan, mint egy ékszer. Szóval itt az ember, mikor elmegy, akkor elgondolkodik, és mikor ide kilép, hát ez a panoráma, ez valami zseniális. Tehát így élünk mi itt, és én nagyon-nagyon köszönöm, hogy ti is akkor balatoniak vagytok, és balatoni rajongók, mert így tudunk mi csak élni. És hát én azt mondom, hogy én is köszönöm azoknak, akik itt most segítettek, mert mi falakat beépítettünk mindent, tehát hogy ez tényleg olyan legyen, ami egy komoly kiállításhoz méltó, és nagyon köszönöm a barátaimnak, akik segítettek, nem tudom felsorolni, mert 6-an voltak legalább, és különböző időpontokban jöttek, ki beugrott, ki furt, ki falagott,
szédületes volt, és ez így nagyon hálás vagyok, hogy itt tudok élni, hogy barátok vannak, és barátaim vannak, és azokkal együtt tudok valamit letenni. És ezt én azt mondom, hogy a munka mindennek az alapja, és az, hogy mi a Balatonparton ezt megtehetjük, ezért a tóért. És egy kicsit fricskákat fogadjátok szeretettel a installációimat, mert én ilyen vagyok, hogy meg kell, hogy mondjam, hogy igenis nem vagyok megelégedve azzal, hogy mit művelünk a Balaton. És én ezzel ellen tiltakozom a magam módján, még el akartam 2 dolgot hozni, de nem akartam túlzást vinni, és ugye mind a Főnixet oda tettem, hogy igen, az 200 év múlva talán újra miénk lesz a Balaton. És én így értem, így is élünk, és a sok-sok barát, jó múltkorában a almádi polgármester mondta, hogy nem tudom, valami kommunikációs menedzser, nem tudom, mit akar nekem mondani, és akkor mondtam, hogy de nekem az a kommunikációs menedzserizmusom, hogy kimegyek a rossz biciklivel az utcára, és 4 barát jön velem, és elmegyünk netorozni. Szóval, vagy szobrot állítunk, vagy nem tudom, mit csinálni. Mi így élünk, és nem tudom elviselni azt, hogy valami más világot építettünk itt föl, és én továbbra is azt mondom, hogy miénk a Balaton, és én köszönöm a fellépőknek, hogy úgy tudom, hogy szédületes, hogy csak baráti alapon jöttek el. Nem tudok mit mondani, köszönöm, hogy eljöttetek, és Cucor Sándornak majd föl fog állni, és most nem volt időm kivenni a vörösbort a kezébe adni, mert nem is szabadna neki, ugye, de nekem ugye a főorvos úr, aki megnyitotta a kiállítást, 21 éve egy műbillentyűvel élek, úgyhogy ő aki mindig ő neki köszönhetem az életemet. Úgyhogy ezért kértem őt föl, nem művészettörténész, senki mást, hanem őt, mert ő vele szinte már olyanok, hogy összenőtünk, és hihetetlen, hogy bármivel fölhívom, bármikor ő mindig rendelkezésre áll, és hát néha mondtam neki, hogy annyit most nem mondjon, de most akkor én elmondom, hogy mikor egyszer nyitott meg nekem egy kisebb kamara kiállítást, és azt mondta, hogy én szívgyógyász vagyok, mindenkit meggyógyítunk, és nagyon komoly betegeim vannak, egy emberrel nem bírok, ez pedig ő. Úgyhogy ezt hál' Istennek most nem mondta, de akkor most én mondom el, és nagyon köszönöm, hogy vagy, és mikor múltkor mondtam, hogy még azt hiszem 14 évig működik ez a ketyere, amivel én nem törődök, mert nincs miért, hanem meg vagyok, és kész, és úgyhogy annyi, hogy arra múltkor azt mondta, hogy mi az, hogy ilyen időpontokat adnak. és nem, ugye a főorvos úr, aki operált, vagy professzor úr, az mondta nekem, hogy ennyi az időm, de közben nem szabad arra gondolni, hogy mennyi az idő, egyelőre az a jó, hogy barátságok, kiállítások, esztétika, és a Balaton itt van, és a lányomnak meg külön köszönöm, hogy velem vagy. És a páromnak, Boros Magdinak meg mindent kívánok, hogy gyógyuljon meg, mert itt minden történt, még építettük ezt, neki mentek az autójának, rohantunk ide-oda, tehát egy érdekes dolog volt, de azt hiszem, hogy mindig a vége jó, és nagyon köszönöm, hogy itt vagytok, és nagyon köszönöm, hogy szeressük együtt a Balaton. Köszönöm szépen. Hölgyeim és uraim, ladies and gentlemen, örökké hálás leszek, hogy nem üres kézzel jöttem ide, mert akik engem ismernek, netán Bornemisza Gergő reinkarnált változatát látták bennem. Akik ismernek, tudják, hogy röviden fogok szólni, 45 percre vagyok beállítva, foglalkozási ártalom, és szeretném azzal kezdeni, hova tovább, 65 éve ismerem és szeretem Veszeli Lajost, akkor, amikor még valamikor a Szentgotthárdi építőtáborban tette meg az első lépéseit az esztétikum megragadása felé, és az végeredményben a Menza szakácsnői képében öltött testet. Ezek a lépések nem voltak tétova lépések. Nem megyek végig a 65 év különböző eseményein, bár lenne miről beszélni, de mióta itt lakom, most már 40 éve, majdnem minden nap találkozunk, vagy hogyha nem, akkor meg beszélünk telefonon, mert érdeklődik. Mert ugye az a művész, aki általában akkor eszik, amikor véletlenül eszébe jut, vagy amikor kap,
az időről időre felhív engem, hogy mit főzöl. És én elmondom, és ő ezzel eltelik, ami döbbenetes, és közben megkérdezi, hogy mivel főzök. És mondom, hogy borral főzök. És miért borral főzök? Azt mondja, és meg is kérdezi, jut valami az ételbe is? Megnyugtatom, ilyenkor barát az barát, ha meg ilyen mocskos is, mint én visszakérdezem, hogy te mivel fested az akvarelt? És azt mondja, mivel festenem? Hát akvarelve vízfestékkel. Mondom, az az igazság, hogy modern korban a Balaton déli partján egy hölgy vörösborral kezdett el festeni. És ezt a új irányzatot nem akvarelnek, hanem vinorelnek hívja, tehát borképnek. Kérem, nem mennék bele abba a dologba, bár láttam az akvarelt, és innentől kezdve tényleg befejezem a közeljövőben a beszédemet, hogy mi lenne, hogyha a csehek sörrel kezdenének el festeni, az oroszok vodkával, a skótok meg viszkivel, bár ahogy ismerem őket, sokkal sporolósabbak lennék. Helyette inkább térjünk vissza erre a gyönyörű tájra, térjünk vissza a fény hódolójához, térjünk vissza Veszeli Lajoshoz, térjünk vissza ahhoz a csodához, hogy a fény játékával, festészetével, művészetével bevilágítja lelkünk sötétebb, de befogadásra képes zugait is. Isten éltesse, Lajos! But back home, he'll always run to sweet Melissa.